Menjünk már! Menjünk a cigiért! Ráp! Kifizetem rohadt fám, hallod? Nem megyünk. Na, a faszomban felét van. Miért szólsz előbb a De most mi a fasz posol? Na, fasz meg! Elpotol az eszémet! Rohadt geci becsőj! Jó, te kemei vagy, hallod? Már ne ugatja vagyok. Kemei vagyok, szóval. Másik. Én anyátval lakok, mondtam, hogy az dolgához vigyél, fogd már meg te meg, busz. Hogy gyerek? Nem érdekel, itt álljál meg, aztán jó vagyok. Na, szia Janikám, nem kell, itt meg, nem kell. Szipper, kankunyit bankó. Nem érdekel. Szia Janikám. Nem azt Janikám, tudtam. mocsinak hívok. Jó, már nem számít. Nem érdekel, hogy hívok. Róla megtökölt. Nem kell tudod. Miért már te sem sajnos törödet. Ott a szarod. Jó vagy benne.